Jó napot kívánok! Önök a Pont ma külön kiadását látják itt a Pécs TV-n. A hatalmas esőzés miatt katasztrófa helyzet alakult ki a városban. Jöjjenek a részletek! Katasztrófához vezetett az özönvízszerű esőzés Pécsett. Több mint 50 órája zuhog az eső. Emberélet egyelőre nem került közvetlen veszélybe, de a rendkívüli csapadék miatt a vízelvezető árkok mindenhol megteltek. A víz több helyen megemelte a csatorna fedeleket is. Több helyen a pincevizek okoztak galibát, és számos fa is kidőlt. A katasztrófa védelem ügyeletén két napja csengenek a telefonok. Főleg homokzsákokat kérnek, de az már elfogyott. A biztosítók kárfelvételi csoportjait csak nehezen lehet elérni. Több száz szakember és számos önkéntes dolgozik folyamatosan Pécs utcáin, hogy járhatóvá tegyék. Katasztrófavédők, tűzoltók, a Pécs Holding és a Városháza munkatársai, valamint a rendőrség emberei segítik a munkát a város több pontján. Nagy Csaba alpolgármester vezetésével ülést tartott a Védelmi Bizottság is. A Pécs Holdingban válságstábot alakítottak, és a különböző városi közszolgáltató cégek is együtt dolgoznak. Nem csak információkkal segítik egymást, hanem szakemberekkel is. A katasztrófavédők és a tűzoltók is teljes állománnyal dolgoznak, még a szabadnapos kollégákat is behívták. A lakossági bejelentéseket a 105-ös hívószámon várják. Hidegben töltötték az estét a távfűtéses lakásokban élő pécsi családok. A fűtési szezon végéig, május 15-éig a társasházak 96%-a kérte a fűtést. A Pétáv két napja állította le a szolgáltatást, ezután jött az ítéletidő. A szolgáltató jelenleg várja az egyedi, illetve a lakás szövetkezeti jelzéseket a fűtés visszaállítására. Tömeges jelentkezés esetén előfordulhatnak csúszások a szolgáltatás visszaállításában. Eddig a közel 1000 távfűtéses épületből mindössze 12 jelezte a szolgáltatás újraindításának igényét. Le kellett zárni Pécs egyik legforgalmasabb terét, az Ágoston teret hétfőn, mert az esőzések miatt járhatatlanná vált, közölte a rendőrség. Zsobrák Péter, a Baranya megyei rendőrfőkapitányság szóvivőjének tájékoztatása szerint egyelőre nem tudni, hogy a város egyik fő közlekedési útja mentén található teret mikor nyitják meg újra a forgalom előtt. Problémákat okozott a víz a Tettye környékén is. A romok egyelőre állnak, a Méztufa barlang is bírja az esőzéseket. Az Ágoston téren katasztrófa állapotok uralkodtak ma reggel, le is zárták az utat. Több mint fél méteres víz állt a téren. A Vince utcából lezúduló víz rekedt meg ezen a helyen. Házakba tört be, és pincéket árasztott el az égi áldás. A vízszint csak akkor csökkent, amikor a csatorna fedeleket felnyitották. A Tettye téren is pusztított az éjszakai vihar, fákat csavart ki gyökerestül a szél, és villanyvezetékek szakadtak le. Kora reggel a tűzoltók tették járhatóvá az utat. A tettyei romoknál a falak még állnak, ezen a környéken nem találkoztunk senkivel. A Méztufa barlang sem ázott be, látogatható állapotban van a természeti látványosság. Az egyik legsúlyosabb helyzet a belvárosi Fűzfa utca és Gyöngy környékén alakult ki. Itt közel 1 méter magasan áll a víz. Az udvarok után már a házakba is betört. Az eső mellett a talajvíz is utat tör magának, több gyermekes családa házába szorult. A helyszínen kint van kollégánk, Palotai Tamás, és Tamás most itt van a vonalban. Szervusz, Tamás! Köszönöm a Pécs TV nézőjét! Ezekben a percekben érkeztek meg a tűzoltóság munkatársai, segíteni itt a katasztrofális állapotok vannak itt. Az egész utcában gömbölyög a víz, vízelvezető árak hiány teljesen megállt itt az esővíz az utcában. Van, ahol a fél méteres magasságot is eléri. A kerteket már réges-régen elöntötte az eső, van, ahol a házakba is betört a víz, és ott is térdmagasságig áll tényleg a csapadék. Milyen módszerekkel próbálnak segíteni a szakemberek? Hát egyelőre akiket kell, azokat mentik ki a házakból, tehát akik nem tudnak olyan könnyen mozogni, illetve hát most osztat némi homokot, és azokat próbálja zsákokba helyezni. Gondolom beszélgettetek emberekkel is, ők hogy viselik ezt a helyzetet? Nagyon-nagyon nehezen, tehát mindenki nagyon-nagyon szomorú és elkeseredett, hogy mi lesz ez után. Illetve a legnagyobb problémát az jelenti ebben az utcában, hogy a tengervíz aknák is kezdenek megtelni, és attól azt félnek, hogy ezek majd kijöntenek előbb-utóbb, hogyha nem marad abba az eső. Ti egyébként hogy boldogultok a stábot, milyen nehézségek veszélyeztetik? Igazából nekünk nincs annyira nagyon nehéz, mindenki nagyon segítőkész, és nagyobb problémával nem találtuk magunkat szembe. Az autóval, stába autóval tudtok közlekedni, vagy segítenek nektek? A városban egyelőre nincs fennakadás, természetesen ahol ilyen nagyobb mennyiségű víz van, de nem tudunk behajtani. Tamás, köszönjük az információkat, és várjuk továbbra is a friss információkat. Köszönjük szépen!
Áll a forgalom reggel óta a Budapest-Puszta-Szabolcs-Pécs vasútvonalon. Leszakadt egy felső vezeték. A vonatok már csak Sásdig közlekednek, onnan visszafordítják őket. A vízátfolyások miatt a 33-as járat a Vásárcsarnok Nagy Lajos Király útja, Zsolnai Szobor, Kórháztér, Barbakán, Aradi Vértanúk útja terelő útvonalon közlekedik, mindkét irányban. A 27-es és a 40-es járatok a Zsolnai Vilmos útról a Mohácsi út, Engel János úton, majd eredeti útvonalon közlekednek a Dózsa-György út, illetve Gesztenyés irányába. Kedd hajnalig várható még eső, 10-15 mm csapadékra számítanak a meteorológusok, kisebb záporokra azonban még számíthatunk a hét további részében is. Kedden még ugye hajnali órákban várható csapadék, aztán a délelőtti órákban megszűnik, felszakadozik a felhőzet is, aztán szerdán, csütörtökön meg megint megnövekszik időnként a felhőzet. Igazából ilyen kisebb ilyen futózáporokra, kisebb esőre lehet számítani jelentéktelen mennyiségű csapadékkal. Aztán szombatra megint jön valami ilyen felhőzet, ami igazából csak szelet fog hozni, jelentős lehűlést nem, meg némi csapadékot. Majd igazából a jövő hétnek az első felében jön megint egy ilyen hidegfront, ami lehűlést is hoz, de végülis ehhez képest, ami most lehullott, nem lesz sok csapadék. Ez volt a Pont ma külön kiadása a Pécs TV-n, Európa Kulturális Fővárosának hivatalos helyi televízióján. A viharral kapcsolatos friss információkkal egy óra múlva ismét jelentkezünk. Viszontlátásra! Jó napot kívánok! Önök a Pont ma külön kiadását látják itt a Pécs TV-n. A hatalmas esőzés miatt katasztrófa helyzet alakult ki a városban. Jöjjenek a részletek! Megállt az élet az özönvízszerű csapadék miatt Pécsett. Több mint 50 órája zuhog az eső. Emberélet egyelőre nem került közvetlen veszélybe. A vízzel vezető árkok azonban mindenhol megteltek. A víz több helyen megemelte a csatornafedeleket is. Több helyen beáztak a pincék, számos fa is kidőlt. A katasztrófa védelem ügyeletén két napja csengenek a telefonok. Főleg homokzsákokat kérnek, de az már elfogyott. A biztosítók kárfelvételi csoportjait csak nehezen lehet elérni. Több száz szakember és számos önkéntes dolgozik folyamatosan Pécs utcáin, hogy járhatóvá tegyék. A Pécs Holdingban válságstábot alakítottak, és a különböző városi közszolgáltató cégek is együtt dolgoznak. Információkkal és szakemberekkel segítik egymást. A katasztrófavédők, a tűzoltók, valamint a rendőrség emberei is közösen dolgoznak. Még a szabadnapos kollégákat is behívták. Nagy Csaba alpolgármester vezetésével ülést tartott a Védelmi Bizottság is. A lakossági bejelentéseket a 105-ös hívószámon várják. Pécsett életveszélyes helyzet alakult ki a belvárosi Fűzfa utca és Gyöngy utca környékén. Itt csak nem egy méter magasan áll a víz. Az udvarok után már a házakba is betört. Az eső mellett a talajvíz is utat tör magának. Több kisgyermekes család a házába szorult. Egy méter magasan hömpölyög a víz a Fűzfa és a Gyöngy utcákban. Folyamatosan emelkedik a szűnni nem akaró eső miatt. Többen a házukba rekedtek, ahová szintén ömlik a víz. Van egy olyan srác, akinek le van lágva a lába, mozgáskorlátozott, ki sem tud jönni. Benn vannak a házba, oda vannak be. Idősek is vannak, ott is vannak iskolák, és szinte végig vannak iskolai gyerekek. Senki nem jön ki, hogy segítsen. Senki. Most az előbb kivott egy ura, nem tudom, hogy honnan, azt mondtam, hogy jön egy Unimoga. Nem sokkal később meg is jelent a Pogányi Reptér autója a helyszínen. Ezt a kocsit azért vezényelték be, mert a nagy kerekekkel biztonsággal tudott közlekedni a vízben. Ez az autós már nem volt ennyire szerencsés. Megunva a tétlenkedést, maga indult útnak, de félúton elakadt. Többen a segítségére siettek és kitolták. Volt, aki gyalog próbálkozott. Szemetes zsákkal és szikszallaggal rögtönzött lábbelit magának, más szatyrot húzott a lábára, vagy sima cipőben tört utat magának. A Pécs TV stábját is egy UASZ terepjáróval tudták csak bevinni az utcába. Látni, ahogy a víz ellepi az udvart és az ott parkoló autót. Kisgyermekes családok rekedtek házaikban.
Két napja élnek ilyen körülmények között a Gyöngy utcaiak és a környékbeliek. Sokan a házukat féltik. A város vízelvezető árka ugyanis a közelben található. Ott átszakadt teljesen, most átjön a víz, és még nagyobb víz lesz. És el fogja teljesen összetenni az egész házat. A legnagyobb problémát az jelenti, hogy nincs kiépítve csatornahálózat. A szennyvíz ezért keveredik a csapadékvízzel, és elfertőzi az egész környéket. A katasztrófavédelem munkatársai azon gondolkodnak, hogy a felgyülemlett vizet hová tudják elvezetni. Le kellett zárni Pécs egyik legforgalmasabb terét, az Ágoston teret hétfőn. Az úttest az esőzések miatt járhatatlan. Problémákat okozott a víz a Tettye környékén is. A romok egyelőre állnak, a Mésztufa barlang is bírja az esőzéseket. Az Ágoston téren katasztrófa állapotok uralkodtak ma reggel, le is zárták az utat. Több mint fél méteres víz állt a téren. A Vince utcából lezúduló víz rekedt meg ezen a helyen. Házakba tört be, és pincéket árasztott el az égi áldás. A vízszint csak akkor csökkent, amikor a csatornafedeleket felnyitották. A Tettye téren is pusztított az éjszakai vihar, fákat csavart ki gyökerestül a szél, és villanyvezetékek szakadtak le. Kora reggel a tűzoltók tették járhatóvá az utat. A tettyei romoknál a falak még állnak, ezen a környéken nem találkoztunk senkivel. A Mésztufa barlang sem ázott be, látogatható állapotban van a természeti látványosság. A hajléktalanok is kiveszik részüket a károk elhárításából. A Támasz Alapítvány szervezi a kezdeményezést. Azt kérik, hogy akinek fizikai segítségre van szüksége, hívja a képernyőn látható telefonszámot, és a diszpécser küld munkásokat, ha tud. A hajléktalan segítőknek van szerszámjuk, és a szállításukat is megoldja a Támasz Alapítvány. Arra gondoltunk, hogy az általunk foglalkoztatásra felkészített hajléktalanokat nagyon szívesen felajánljuk térítésmentesen a lakosságnak, intézményeknek, önkormányzatnak, bárkinek, akinek segítségre van szüksége, hogy helyreállítsa mielőbb azokat a károkat, amik ellehetetlenítik a munkáját, laktatását, egyebét. Ezzel szeretnénk egyrészt javítani a róluk kialakult társadalomban kialakult képet, növelni az elfogadottságukat, meg számukra is biztosítani azt a tudatot, hogy hasznos tagjai ennek a társadalomnak. A diszpécser szolgálatot lehet hívni a nap 24 órájában, a 72-es körbe, 233-169-es telefonszámon. Hidegben töltötték az estét a távfűtéses lakásokban élő pécsi családok. A Pétáv két napja állította le a fűtést, ezután jött az ítéletidő. A szolgáltató jelenleg várja az igényeket, hogy kikéri a pótfűtést. Jelentős késésekkel kell számolni a Pécs-Budapest közötti vasúti közlekedésben. Sázsd és Dombóvár között vonatpótló buszok járnak. Az Intercity pót és helyjegyváltás nélkül vehetők igénybe az időjárásra való tekintettel. A vízátfolyások miatt a 33-as járat a Vásárcsarnok, Nagy Lajos Király útja, Zsolnai Szobor, Kórháztér, Barbakán, Aradi Vértanúk útja terelő útvonalon közlekedik mindkét irányban. A 27-es és a 40-es járatok a Zsolnai Vilmos útról a Mohácsi út, Engel János úton, majd eredeti útvonalon közlekednek a Dózsa-György út, illetve Gesztenyés irányába. Kedd hajnalig még biztosan várható eső. További 10-15 mm csapadékra számítanak a meteorológusok az eddigi 120 mm után. Kedden még ugye hajnali órákban várható csapadék, aztán a délelőtti órákban megszűnik. Fölszakadozik a felhőzet is, aztán szerdán, csütörtökön meg megint megnövekszik időnként a felhőzet. Igazából ilyen kisebb ilyen futózáporokra, kisebb esőre lehet számítani jelentéktelen mennyiségű csapadékkal. Aztán szombatra megint jön valami ilyen felhőzet, ami igazából csak szelet fog hozni, jelentős lehűlés nem, meg némi csapadékot. Majd igazából a jövő hétnek az első felében jön megint egy ilyen hidegfront, ami lehűlést is hoz, de végülis ehhez képest, ami most lehullott, nem lesz sok csapadék. Ez volt a Pont ma külön kiadása a Pécs TV-n, Európa Kulturális Fővárosának hivatalos helyi televízióján. A viharral kapcsolatos friss információkkal egy óra múlva ismét jelentkezünk. Viszontlátásra!
Jó napot kívánok! Önök a Pont ma külön kiadását látják itt a Pécs TV-n. A hatalmas esőzés miatt katasztrófa helyzet alakult ki a városban. Jöjjenek a részletek! A város próbálja összehangolni a mentési feladatokat és a kárfelmérést. A Védelmi Bizottság délelőtt kijelölte azokat a cégeket, embereket, akik bizonyos területekért felelnek. A Pécs Holdingban válságstábot alakítottak ki. A közszolgáltató cég munkatársai elosztják egymást között a feladatokat. Folyamatosan csörögnek a telefonok, segítséget kérnek az emberek. A legsürgetőbb feladat kimenekíteni az embereket otthonaikból. Elsősorban a vészhelyzet elhárítására figyelünk, de nyilvánvaló, hogy a lakásukból kiköltöztetetteknek valamilyen segítséget kell nyújtani. Elsősorban az elhelyezésre figyelünk, de aztán a kárenyhítésben is próbálunk segítséget nyújtani. Több száz szakember és számos önkéntes dolgozik folyamatosan Pécs utcáin, hogy járhatóvá tegyék. A Pécs Holdingban válságstábot alakítottak, és a különböző városi közszolgáltató cégek is együtt dolgoznak. Információkkal és szakemberekkel segítik egymást. A katasztrófavédők, a tűzoltók, valamint a rendőrség emberei is közösen dolgoznak. Még a szabadnapos kollégákat is behívták. Nagy Csaba alpolgármester vezetésével ülést tartott a Védelmi Bizottság is. A lakossági bejelentéseket a 105-ös hívószámon várják. Pécset életveszélyes helyzet alakult ki a belvárosi Fűzfa utca és Gyöngy utca környékén. Itt csak nem egy méter magasan áll a víz. Az udvarok után már a házakba is betört. Az eső mellett a talajvíz is utat tör magának. Több kisgyermekes család a házába szorult. Egy méter magasan hömpölyög a víz a Fűzfa és a Gyöngy utcákban. Folyamatosan emelkedik a szűnni nem akaró eső miatt. Többen a házukba rekedtek, ahová szintén ömlik a víz. Van egy olyan srác, akinek le van lágva a lába, mozgáskorlátozott, ki se tud jönni. Ben vannak a házba, oda vannak be, csúszva. Idősek is vannak, ott is vannak is, hogy szinte végig vannak is, hogy gyertek, és senki nem jön ki, hogy segítsen. Senki. Most az előbb kivott egy ura, nem tudom, hogy honnan, azt mondtam, hogy jön egy Unimoga. Nem sokkal később meg is jelent a Pogány reptér autója a helyszínen. Ezt a kocsit azért vezényelték be, mert a nagy kerekekkel biztonsággal tudott közlekedni a vízben. Ez az autós már nem volt ennyire szerencsés. Megunva a tétlenkedést, maga indult útnak, de félúton elakadt. Többen a segítségére siettek és kitolták. Volt, aki gyalog próbálkozott. Szemetes zsákkal és szikszallaggal rögtönzött lábbelit magának, más szatyrot húzott a lábára, vagy sima cipőben tört utat magának. A Pécs TV stábját is egy UASZ terepjáróval tudták csak bevinni az utcába. Látni, ahogy a víz ellepi az udvart és az ott parkoló autót. Kisgyermekes családok rekedtek házaikban. Két napja élnek ilyen körülmények között a Gyöngy utcaiak és a környékbeliek. Sokan a házukat féltik. A város vízelvezető árka ugyanis a közelben található. Ott átszakadt teljes, vagy átjön a víz, és még nagyobb víz lesz. És el fogja teljesen osztatni az egész házat. A legnagyobb problémát az jelenti, hogy nincs kiépítve csatornahálózat. A szennyvíz ezért keveredik a csapadékvízzel, és elfertőzi az egész környéket. A katasztrófavédelem munkatársai azon gondolkodnak, hogy a felgyülemlett vizet hová tudják elvezetni. Le kellett zárni Pécs egyik legforgalmasabb terét, az Ágoston teret hétfőn. Az úttest az esőzések miatt járhatatlan. Problémákat okozott a víz a Tettye környékén is. A romok egyelőre állnak, a Méztufa barlang is bírja az esőzéseket. Így nézett ki hétfő reggelre az Ágoston tér. Este már volt gázás a konyhánkban. Több mint fél méter magasan állt a víz a szűnni nem akaró esőzéstől. Innen a Vince utcából zúdult le a térre, csak homokzsákokon lehetett közlekedni. Az Ágoston teret el is zárták a forgalom elől. Ami most van, ez ilyen még nem volt, mert itt minden el van dugulva. Ez okozta a legnagyobb problémát. Most, hogy itt az Ágoston téren felnyitottak a csatornafedeleket, szemmel láthatóan csökkent a vízszintje, de a forgalmat továbbra sem engedik át. Az utak mellett a házakba is betört a víz. A pincékben fél méter magasan áll. Eláztak a hordók, bútorok, ruhák. A Tettye parkban is pusztított a vihar, ezt a fát tövestül csavarta ki a szél. A tűzoltók már kora reggel dolgoztak, több fa is az utcára dőlt. Ott jártunkkor már megtisztították ezt a szakaszt. Villanyvezetékek is leszakadtak, emiatt egész éjjel sötétségbe borult a Tettye és a Havihegy. A tettyei romoknál a falak hétfő délelőttig még álltak. A környéken senki sem sétált.
Nálunk minden rendben van, a méztufa még egész jól tartja magát. A tetjei méztufa barlang sem ázott be. Akár vendégeket is tud fogadni a látványosság. A Pécshez közeli településeket is elárasztotta az eső. Az akár több méteres belvíz megrongálta az utakat, és félő, hogy néhány település megközelíthetetlenné válik. A Misina mentőcsoport tagjai jelenleg is a baranyai településeken dolgoznak. Jelen pillanatban Sázsdon vagyunk, Sázsnak a déli részébe. Hatalmas nagy belvíz van, itt elérte gyakorlatilag a házakat. Van olyan ház, ami másfél méter magasan víz alatt van. Egy ember van, akit nem tudunk imádkozni a házából, ő nyilatkozott ellenében a helyszínen, marad, nem akar kijönni az épületből, illetve a későbbiek folyamán, mikor megérkezik majd a rohamcsónak, akkor az értékeknek az evakuálásával fogunk foglalkozni. A hajléktalanok is kiveszik részüket a károk elhárításából. A Támasz Alapítvány szervezi a kezdeményezést. Azt kérik, hogy akinek fizikai segítségre van szüksége, hívja a 233-169-es telefonszámot, és a diszpécser küld munkásokat, ha tud. A hajléktalan segítőknek van szerszámjuk, és a szállításukat is megoldja a Támasz Alapítvány. Arra gondoltunk, hogy az általunk foglalkoztatásra felkészített hajléktalanokat nagyon szívesen felajánljuk térítésmentesen a lakosságnak, intézményeknek, önkormányzatnak, bárkinek, akinek segítségre van szüksége, hogy helyreállítsa mielőbb azokat a károkat, amik ellehetetlenítik a munkáját, lakhatását, egyebét. Ezzel szeretnénk egyrészt javítani a róluk kialakult társadalomban kialakult képet, növelni az elfogadottságukat, meg számukra is biztosítani azt a tudatot, hogy hasznos tagjai ennek a társadalomnak. A diszpécser szolgálatot lehet hívni a nap 24 órájában, a 72-es körzet 233-169-es telefonszámon. Hidegben töltötték az estét a távfűtéses lakásokban élő pécsi családok. A P-táv két napja állította le a fűtést, ezután jött az ítéletidő. A szolgáltató jelenleg várja arról az igényeket, hogy kikéri a pótfűtést. De ez természetesen nem jelent semmit, hisz ugye most érződik a lakásokban ennek a hirtelen leülésnek a hatása, tehát gondolom, hogy ezek a jelentkezések majd most fognak következni, tehát az a kérésem, hogy minél előbb jelentkezzenek, és akkor mi ahogy tudjuk ütemezzük, és a indulásokat megtesszük. Jelentős késésekkel kell számolni a Pécs-Budapest közötti vasúti közlekedésben. Sázsd és Dombóvár között vonatpótló buszok járnak. Az Intercity-k pót és helyjegyváltás nélkül vehetők igénybe az időjárásra való tekintettel. A vízátfolyások miatt a 33-as járat a Vásárcsarnok, Nagy Lajos Király útja, Zsolnai Szobor, Kórháztér, Barbakán, Aradi Vértanúk útja terelő útvonalon közlekedik mindkét irányban. A 27-es és a 40-es járatok a Zsolnai Vilmos útról a Muhácsi út, Engel János úton, majd eredeti útvonalon közlekednek a Dózsa-György út, illetve Gesztenyés irányába. Kedd hajnalig várható még eső, 10-15 mm csapadékra számítanak a meteorológusok. Kisebb záporokra továbbra is számíthatunk a héten. Kedden még ugye hajnali órákban várható csapadék, aztán a délelőtti órákban megszűnik. Fölszakadozik a felhőzet is, aztán szerdán, csütörtökön meg megint megnövekszik időnként a felhőzet. Igazából ilyen kisebb, ilyen futózáporokra, kisebb esőre lehet számítani jelentéktelen mennyiségű csapadékkal. Aztán szombatra megint jön valami ilyen felhőzet, ami igazából csak szelet fog hozni, jelentős lehűlést nem, meg némi csapadékot. Majd igazából a jövő hétnek az első felében jön megint egy ilyen hidegfront, ami lehűlést is hoz, de végülis ehhez képest, ami most lehullott, nem lesz sok csapadék. Ez volt a Pont ma külön kiadása a Pécs TV-n, Európa Kulturális Fővárosának hivatalos helyi televízióján. A viharral kapcsolatos friss információkkal egy óra múlva ismét jelentkezünk. Viszontlátásra! Jó napot kívánok! Önök a Pont ma külön kiadását látják itt a Pécs TV-n. A hatalmas esőzés miatt katasztrófa helyzet alakult ki a városban. Jöjjenek a részletek!
A város próbálja összehangolni a mentési feladatokat és a kárfelmérést. A Védelmi Bizottság délelőtt kijelölte azokat a cégeket, embereket, akik bizonyos területekért felelnek. A Pécs Holdingban válságstábot alakítottak ki. A közszolgáltató cég munkatársai elosztják egymás között a feladatokat. Folyamatosan csörögnek a telefonok, segítséget kérnek az emberek. A legsürgetőbb feladat kimenteni az embereket otthonaikból. Elsősorban a vészhelyzet elhárítására figyelünk, de nyilvánvaló, hogy a lakásukból kiköltöztetetteknek valamilyen segítséget kell nyújtani. Elsősorban az elhelyezésre figyelünk, de aztán a kárenyhítésben is próbálunk segítséget nyújtani. Életveszélyes helyzet alakult ki a belvárosi Fűzfa utca és Gyöngy utca környékén. Itt csaknem 1 méter magasan áll a víz. Az udvarok után már a házakba is betört. Az eső mellett a talajvíz is utat tör magának. Több kisgyermekes család a házába szorult. Baci, menj el hozzátok, és akkor látni komolyan, hogy 1 méter magasan hömpölyög a víz a Fűzfa és a Gyöngy utcákban. Folyamatosan emelkedik a szűnni nem akaró eső miatt. Többen a házukba rekedtek, ahová szintén ömlik a víz. Van egy olyan srác, akinek le van lágva a lába, mozgáskorlátozott, ki se tud jönni. Ben vannak a házba, oda vannak be, csúfnízva. Idősek is vannak, ott is vannak kiskolak, itt szinte végig vannak kiskolak gyerekek, és senki nem jön ki, hogy segítsen. Senki. Ott az előbb kivott egy ura, nem tudom, hogy honnan, azt mondtam, hogy jön egy unimoga. Nem sokkal később meg is jelent a Pogányi Reptér autója a helyszínen. Ezt a kocsit azért vezényelték be, mert a nagy kerekekkel biztonsággal tudott közlekedni a vízben. Ez az autós már nem volt ennyire szerencsés. Megunva a tétlenkedést, maga indult útnak, de félúton elakadt. Többen a segítségére siettek és kitolták. Volt, aki gyalog próbálkozott. Szemetes zsákkal és szikszallaggal rögtönzött lábbelit magának, más szatyrot húzott a lábára, vagy sima cipőben tört utat magának. A Pécs TV stábját is egy UASZ terepjáróval tudták csak bevinni az utcába. Látni, ahogy a víz ellepi az udvart és az ott parkoló autót. Kisgyermekes családok rekedtek házaikban. 2 napja élnek ilyen körülmények között a Gyöngy utcaiak és a környékbeliek. Sokan a házukat féltik. A város vízelvezető árka ugyanis a közelben található. Ott átszakadt teljes, most átjön a víz, és még nagyobb víz lesz. És el fogja teljesen úsztatni az egész házat. A legnagyobb problémát az jelenti, hogy nincs kiépítve csatornahálózat. A szennyvíz ezért keveredik a csapadékvízzel, és elfertőzi az egész környéket. A katasztrófavédelem munkatársai azon gondolkodnak, hogy a felgyülemlett vizet hová tudják elvezetni. Le kellett zárni Pécs egyik legforgalmasabb terét, az Ágoston teret hétfőn. Az úttest az esőzések miatt járhatatlan. Problémákat okozott a víz a Tettye környékén is. A romok egyelőre állnak, a Mésztufa barlang is bírja az esőzéseket. Így nézett ki hétfő reggelre az Ágoston tér. Este már volt beázás a konyhánkban. Több mint 1,5 méter magasan állt a víz a szűnni nem akaró esőzéstől. Innen a Vince utcából zúdult le a térre, csak homokzsákokon lehetett közlekedni. Az Ágoston teret el is zárták a forgalom elől. Ami most van, ez ilyen még nem volt, mert itt minden el van dugulva. Ez okozta a legnagyobb problémát. Most, hogy itt az Ágoston téren felnyitottak a csatornafedeleket, szemmel láthatóan csökkent a vízszintje, de a forgalmat továbbra sem engedik át. Az utak mellett a házakba is betört a víz, a pincékben 1,5 méter magasan áll. Eláztak a hordók, bútorok, ruhák. A Tettye parkban is pusztított a vihar, ezt a fát tövestül csavarta ki a szél. A tűzoltók már kora reggel dolgoztak, több fa is az utcára dőlt. Ott jártunk, kor már megtisztították ezt a szakaszt. Villanyvezetékek is leszakadtak, emiatt egész éjjel sötétségbe borult a Tettye és a Havihegy. A tettyei romoknál a falak hétfő délelőttig még álltak. A környéken senki sem sétált. Nálunk minden rendben van, a Mésztufa még egész jól tartja magát. A tettyei Mésztufa barlang sem ázott be. Akár vendégeket is tud fogadni a látványosság. A Pécshez közeli településeket is elárasztotta az eső, több méteres a belvíz. Félő, hogy néhány település megközelíthetetlenné válik. A Misina mentőcsoport tagjai jelenleg is a baranyai településeken dolgoznak. Jelen pillanatban Sázsdon vagyunk, Sázsnak a déli részébe. Hatalmas nagy belvíz van, itt elérte gyakorlatilag a házakat, van olyan ház, ami 1,5 méter magasan víz alatt van. Egy ember van, akit nem tudunk imádkozni a házából, ő nyilatkozott ellenében a helyszínen.
marad, nem akar kijönni az épületből, illetve a későbbiek folyamán, amikor megérkezik majd a rohamcsónak, akkor az értékeknek az evakuálásával fogunk foglalkozni. Orrfűn is sok gondot okoz a vihar. A tavak megáradtak, a sétányt ellepte a víz. A telefonnál Füziné Kajdi Zita Orrfű polgármestere. Jó napot kívánok, mi a helyzet mostanaknél? Jó napot kívánok, hát most kicsit optimistábbak vagyunk, mert a befolyó patakok vízszintje elkezdett csökkenni, és ez reményt ad arra, hogy esetleg a tó vízszintje is ilyen jellegű tevékenységbe kezd, tehát talán nem emelkedik tovább a vízszint, sőt abban reménykedünk, hogy csökkenni fog. Van-e veszélyhelyzet? A partmenti házakat veszélyezteti-e a magas vízállás? Nem, azokat igazán nem. Gyakorlatilag a sétány került víz alá minden oldalon. A stégek és a csónakok azok vannak veszélybe, illetve hát a stégek víz alatt vannak, amelyik stégen a deszkák nem voltak rendesen lefogatva, azok sajnos hát elszabadultak, és így úszkálnak a vízszintjén, illetve a legnagyobb víz hozzám esetén kidobta a deszkákat a partra a víz. Dolgoznak-e a mentési munkálatokban a faluban? Nagyon sokan jelezték, hogy akármi előadódik, akkor szóljanak. Van egy nagy közmunkabrigádunk, 18 dolgozik benne. A Szociális Minisztériumtól kaptunk egy levelet, hogy a programtól eltérően most a mentési munkálatokra használhatjuk őket, ahol a patakok tó egy-két helyen kilépett a medvéből, oda irányítottuk, és a takarítási munkát elvégezték a mai nap folyamán. Az épülő akvaparkot veszélyezteti-e a helyzet? Hát annyiban, hogy most nem lehet dolgozni. Tehát gyakorlatilag itt nagyon szoros határidők vannak, és hát se a kerékpárúton, se a Pécs-Orfi kerékpárúton, se pedig az akvaparkban most jelenleg munkát végezni nem lehet. Olyan információnk van, hogy az akvapark gépházába betört a víz, ugye az a tó vízszintje alatt van. Most meg a tó hát nem is az üzemi vízszinten dolgozik, hanem jóval a fölött. Úgyhogy a gépházba bement a víz, hogy milyen nagyságú kárt okozott, azt nem tudjuk, vagy én nem tudom. Olyan információnk van, hogy áramszünet is volt a településen, és hogy éppen most állítják helyre. Áramszünet nem volt, egy újonnan lefektetett kábel tartó oszlop dőlt ki. Kint voltak már a szakemberek. Az oszlopot kitték, mert gyakorlatilag megnyílt így a partoldalba, és majdnem elszakította a vezetéket, de sikerült megelőzni a bajt. Időben kiváltották az oszlopot. Köszönjük szépen az információkat, reméljük rövidesen javul a helyzet önöknél is. Hidegben töltötték az estét. Hidegben töltötték az estét a távfűtéses lakásokban élő pécsi családok. A Pétáv két napja állította le a fűtést, ezután jött az ítéletidő. A szolgáltató jelenleg várja arról az igényeket, hogy kikéri a pótfűtést. Azért keresném, mert megrendeltük a fűtést, úgyhogy a mai nap folyamán úgy néz ki, hogy el is indul. Jó? Sorra érkeznek a telefonok a Jókai Lakásszövetkezethez. Az elmúlt napok ítélet ideje miatt kihűltek a távfűtéses lakások. Május 15-én ugyanis véget ért a fűtési időszak, dideregnek a lakók. Teljesen hideg, úgyhogy még nem kapcsolták, pedig már intézték reggel. Közel 1000 pécsi távfűtéses lakóépület van. 96%-uk kérte, hogy május 15-éig legyen fűtés. Két napja, 15-én le is állították a szolgáltatást. Az utóbbi 4-5 évben nem volt ennyire alacsony a hőmérséklet, közölte a Jókai Lakásszövetkezet vezetője. Nagy Emil hozzátette, korábban soha nem kellett május közepén a szolgáltatás újraindítását kérni, de van rá lehetőség. Ha kéri a tömb, lesz távfűtés. Én úgy gondolom, hogy nagy százalékban nem fogják kérni, de egy pár épületnél ez előfordulhat, és ennek nincsen akadálya, hiszen a távfűtővel kapcsolatban állunk. Nagy Emil szerint a gond általában az, hogy a lakóközösségek nem tudnak megegyezni, sokan inkább fáznak, mintsem fizessenek a fűtésért. Eddig a közel 1000 távfűtéses épület tömbből mindössze 12 jelezte, továbbra is kéri a meleget, emelte ki Gasz Zoltán, a Pétáv igazgatója. De ez természetesen nem jelent semmit, hisz ugye most érződik a lakásokban ennek a hirtelen leülésnek a hatása, tehát gondolom, hogy ezek a jelentkezések majd most fognak következni, tehát az a kérésem, hogy minél előbb jelentkezzenek, és akkor mi, ahogy tudjuk, ütemezzük, és a
indulásokat megtesszük. Gasz Zoltán hozzátette, várják a jelzéseket, igyekeznek gyorsan reagálni. Tömeges jelentkezés esetén előfordulhatnak csúszások a szolgáltatás visszaállításában. A hajléktalanok is kiveszik részüket a károk elhárításából. A Támasz Alapítvány szervezi a kezdeményezést. Azt kérik, hogy akinek fizikai segítségre van szüksége, hívja a 233-169-es telefonszámot, és a diszpécser küld munkásokat, ha tud. A hajléktalan segítőknek van szerszámjuk, és a szállításukat is megoldja a Támasz Alapítvány. Arra gondoltunk, hogy az általunk foglalkoztatásra felkészített hajléktalanokat nagyon szívesen felajánljuk térítésmentesen a lakosságnak, intézményeknek, önkormányzatnak, bárkinek, akinek segítségre van szüksége, hogy helyreállítsa mielőbb azokat a károkat, amik ellehetetlenítik a munkáját, lakhatását, egyebét. A diszpécser szolgálatot lehet hívni a nap 24 órájában, a 72-es körbe, 233-169-es telefonszámon. Jelentős késésekkel kell számolni a Pécs-Budapest közötti vasúti közlekedésben. Sásd és Dombóvár között vonatpótló buszok járnak. Az Intercity-t pót- és helyjegyváltás nélkül vehető igénybe az időjárásra való tekintettel. A vízátfolyások miatt a 33-as járat a Vásárcsarnok, Nagy Lajos Király útja, Zsolnai Szobor, Kórház tér, Barbakán, Aradi Vértanúk útja terelő útvonalon közlekedik mindkét irányban. A 27-es és a 40-es járatok a Zsolnai Vilmos útról a Mohácsi út, Engel János úton, majd eredeti útvonalon közlekednek a Dózsa-György út, illetve Gesztenyés irányába. Kedd hajnalig várható még eső, 10-15 mm csapadékra számítanak a meteorológusok, kisebb záporokra még továbbra is számíthatunk a héten. Kedden még ugye hajnali órákban várható csapadék, aztán a délelőtti órákban megszűnik, felszakadozik a felhőzet is, aztán szerdán, csütörtökön meg megint megnövekszik időnként a felhőzet, igazából ilyen kisebb, ilyen futózáporokra, kisebb esőre lehet számítani jelentéktelen mennyiségű csapadékkal. Aztán szombatra megint jön valami ilyen felhőzet, ami igazából csak szelet fog hozni, jelentős lehűlést nem, meg némi csapadékot. Majd igazából a jövő hétnek az első felében jön megint egy ilyen hidegfront, ami lehűlést is hoz, de végülis ehhez képest, ami most lehullott, nem lesz sok csapadék. Ez volt a Pont ma külön kiadása a Pécs TV-n, Európa Kulturális Fővárosának hivatalos helyi televízióján. A viharral kapcsolatos friss információkkal egy óra múlva ismét jelentkezünk. Viszontlátásra! Jó napot kívánok! Önök a Pont ma külön kiadását látják itt a Pécs TV-n. Folytatódik a katasztrófa helyzet a városban. Jöjjenek a részletek! A város próbálja összehangolni a mentési feladatokat és a kárfelmérést. A Védelmi Bizottság délelőtt kijelölte azokat a cégeket, embereket, akik bizonyos területekért felelnek. A Pécs Holdingban válságstábot alakítottak ki. A közszolgáltató cég munkatársai elosztják egymás között a feladatokat. Folyamatosan csörögnek a telefonok, segítséget kérnek az emberek. A legsürgetőbb feladat kimenteni az embereket otthonaikból. Elsősorban a vészhelyzet elhárítására figyelünk, de nyilvánvaló, hogy a lakásukból kiköltöztetetteknek valamilyen segítséget kell nyújtani. Elsősorban az elhelyezésre figyelünk, de aztán a kárenyhítésben is próbálunk segítséget nyújtani. Több ezer kárbejelentés érkezett a biztosítókhoz a viharral kapcsolatban. Főként beázások, üvegtörés és a pincék elöntése miatt hívják a társaságokat. A károsultak mielőbb jelentsék be a biztosítási eseményeket. A szakemberek azt tanácsolják, mindenki nyugodtan végezze el a legszükségesebb javításokat, de előtte alaposan fényképezze le, mi is történt. Lezárták a 6-os főút és Pellért közti bekötőt, kijöntött ugyanis a halastó. A magas vízállás azzal fenyeget, hogy összeszakad a két mesterséges tározó gátja. Ha ez megtörténik, akkor a falut fenyegetheti az árvíz.
Mint ahogy láthatják, mögöttem lezárták Pellért felől a pellérdi Halastó felé vezető utat. A Halastó ugyanis kiöntött. Sokan próbálkoztak átmenni az úton, de nem sikerült, úgyhogy visszafordultak. A víz a főút közepén hömpölyög, 30-40 centivel lepél az aszfaltot, körülbelül 2 méterrel magasabb a tó szintje, mint egyébként. A szakemberek órák óta a helyszínen vannak, az utat mindkét irányból lezárták. Az ár ugyanis elsodorhatja az autókat, vagy ami még veszélyesebb, alámoshatja a burkolatot, és az leszakadhat. 10 óra 20-tól vagyunk itt elvileg, tehát 11 óra körül zártuk le az utat teljesen. Már sajnos 30-40 centi víz van már. Úgyhogy kénytelenek voltunk lezárni. A víz a vasúti átjárónál, azaz az út legmélyebb pontján folyt ki az aszfaltra. A gátak egyelőre nem szakadtak át. A gond az, hogy minden vízzel vezető patakmeder és árok csordultig megtelt. A fekete víz, ami megy a Drávára, valószínű az telt föl teljesen, amit nem bírja már elfogadni. Tehát az árkok nem bírnak elfogadni, és azért öntött ki oda. A pellérdi halastavak környékén attól rettegnek a lakók, hogy összeborulnak a tavak, vagyis átszakad a gát, és egybefüggő lesz a vízfelület. Ez ugyanis a falut is veszélyeztetheti. Ehhez azonban még legalább 2 napi folyamatos esőzés kell. A gátak újjáépítése 100 milliókba kerülhet. Mint megtudtuk, nem csak itt, hanem Orfűn is kilépett már a tó a medréből, és a Herman Ottó tóba szöknek a halak. Égervölgyben is fennáll a veszély, hogy a tó vízmennyisége drasztikusan megnő, és az visszaömölhet az Éger patakba. Pécsett életveszélyes helyzet alakult ki a belvárosi Fűzfa utca és Gyöngy utca környékén. Itt csak nem 1 méter magasan áll a víz. Az udvarok után már a házakba is betört. Az eső mellett a talajvíz is utat tör magának. Több kisgyermekes család a házába szorult. Baci, menjen hozzátok így, és akkor látni kamerában meg. 1 méter magasan hömpölyög a víz a Fűzfa és a Gyöngy utcákban. Folyamatosan emelkedik a szűnni nem akaró eső miatt. Többen a házukba rekedtek, ahová szintén ömlik a víz. Van egy olyan srác, akinek le van lágva a lába, mozgáskorlátozott, ki se tud jönni. Ben vannak a házban, oda vannak be. Idősek is vannak, ott is vannak iskolák, és szinte végig is vannak iskolák gyerekek, és senki nem jön ki, hogy segítsen. Senki. Ott az előbb kivott egy ura, nem tudom, hogy honnan, azt mondtam, hogy jön egy unimoggal. Nem sokkal később meg is jelent a Pogányi Reptér autója a helyszínen. Ezt a kocsit azért vezényelték be, mert a nagy kerekekkel biztonsággal tudott közlekedni a vízben. Ez az autós már nem volt ennyire szerencsés. Megunva a tétlenkedést, maga indult útnak, de félúton elakadt. Többen a segítségére siettek és kitolták. Volt, aki gyalog próbálkozott. Szemetes zsákkal és szikszallaggal rögtönzött lábbelit magának, más szatyrot húzott a lábára, vagy sima cipőben tört utat magának. A Pécs TV stábját is egy UASZ terepjáróval tudták csak bevinni az utcába. Látni, ahogy a víz ellepi az udvart és az ott parkoló autót. Kisgyermekes családok rekedtek házaikban. 2 napja élnek ilyen körülmények között a Gyöngy utcaiak és a környékbeliek. Sokan a házukat féltik. A város vízzel vezető árka ugyanis a közelben található. Ott átszakadt teljes, most átjön a víz, és még nagyobb víz lesz. És el fogja teljesen osztatni az egész házat. A legnagyobb problémát az jelenti, hogy nincs kiépítve csatornahálózat. A szennyvíz ezért keveredik a csapadékvízzel, és elfertőzi az egész környéket. A katasztrófavédelem munkatársai azon gondolkodnak, hogy a felgyülemlett vizet hová tudják elvezetni. Most arra befejeződött a mentés a Pipacs utcában, mintegy 10 családot kellett kiköltöztetni. Őket a családok átmeneti otthonában helyezik el ideiglenesen. A területen biztonsági okokból kikapcsolták az áramot. Le kellett zárni Pécs egyik legforgalmasabb terét, az Ágoston teret hétfőn. Az úttest az esőzések miatt járhatatlan. Problémákat okozott a víz a Tettye környékén is. A romok egyelőre állnak, a Misztufa barlang is bírja az esőzéseket. Így nézett ki hétfő reggelre az Ágoston tér. Este már volt beázás a konyhánkba. Több mint 1,5 méter magasan állt a víz a szűnni nem akaró esőzéstől. Innen a Vince utcából zúdult le a térre, csak homokzsákokon lehetett közlekedni. Az Ágoston teret el is zárták a forgalom elől. Ami most van, ez ilyen még nem volt, mert itt minden el van dugulva. Ez okozta a legnagyobb problémát. Most, hogy itt az Ágoston téren felnyitottak a csatornafedeleket, szemmel láthatóan csökkent a vízszintje, de a forgalmat továbbra sem engedik át. Az utak mellett a házakba is betört a víz, a pincékben 1,5 méter magasan áll. Eláztak a hordók, bútorok, ruhák.
A Tetje parkban is pusztított a vihar, ezt a fát tövestül csavarta ki a szél. A tűzoltók már kora reggel dolgoztak, több fa is az utcára dőlt. Ott jártunkkor már megtisztították ezt a szakaszt. Villanyvezetékek is leszakadtak, emiatt egész éjjel sötétségbe borult a Tetje és a Havihegy. A tetjei romoknál a falak hétfő délelőttig még álltak. A környéken senki sem sétált. Nálunk minden rendben van, a méztufa még egész jól tartja magát. A tetjei méztufa barlang sem ázott be. Akár vendégeket is tud fogadni a látványosság. A Pécshez közeli településeket is elárasztotta az eső. Több méteres a belvíz. Félő, hogy néhány falu megközelíthetetlenné válik. A Misina mentőcsoport tagjai jelenleg is a baranyai településeken dolgoznak. Jelen pillanatban Sázsdon vagyunk, Sázsnak a déli részébe. Hatalmas nagy belvíz van, itt elérte gyakorlatilag a házakat. Van olyan ház, ami másfél méter illetve magasan víz alatt van. Egy ember van, akit nem tudunk kiimádkozni a házából, ő nyilatkozott ebben a helyszínen, marad, nem akar kijönni az épületből, illetve a későbbiek folyamán, amikor megérkezik majd a rohamcsónak, akkor az értékeknek az evakuálásával fogunk foglalkozni. Orrfűn is sok gondot okoz a vihar. A tavak megáradtak, a sétányt ellepte a víz. A telefonnál Füzinék Kajdi Zita Orrfű polgármestere. Jó napot kívánok, mi a helyzet mostanaknél? Jó napot kívánok, hát most kicsit optimistábbak vagyunk, mert a befolyó patakok vízszintje elkezdett csökkenni, és ez reményt ad arra, hogy esetleg a tó vízszintje is ilyen jellegű tevékenységbe kezd, tehát talán nem emelkedik tovább a vízszint, sőt abban reménykedünk, hogy csökkenni fog. Van-e veszélyhelyzet? A partmenti házakat veszélyezteti-e a magas vízállás? Nem, azokat igazán nem. Gyakorlatilag a sétány került víz alá minden oldalon. A stégek és a csónakok azok vannak veszélybe, illetve hát a stégek víz alatt vannak, amelyik stégen a deszkák nem voltak rendesen lefogatva, azok sajnos hát elszabadultak, és így úszkálnak a vízszintjén, illetve a legnagyobb víz hozzám esetén kidobta a deszkákat a partra a víz. Dolgoznak-e a mentési munkálatokban a faluban? Nagyon sokan jelezték, hogy akármi előadódik, akkor szóljanak. Van egy nagy közmunkabrigádunk, 18 dolgozik benne. A Szociális Minisztériumtól kaptunk egy levelet, hogy a programtól eltérően most a mentési munkálatokra használhatjuk őket. Ahol a patakok tó egy-két helyen kilépett a medvéből, oda irányítottuk, és a takarítási munkát elvégezték a mai nap folyamán. Az épülő akvaparkot veszélyezteti-e a helyzet? Hát annyiban, hogy most nem lehet dolgozni. Tehát gyakorlatilag itt nagyon szoros határidők vannak, és hát se a kerékpárúton, se a Pécs-Orfi kerékpárúton, se pedig az akvaparkban most jelenleg munkát végezni nem lehet. Olyan információnk van, hogy az akvapark gépházába betört a víz, ugye az a tó vízszintje alatt van. Most meg a tó hát nem is az üzemi vízszinten dolgozik, hanem jóval a fölött. Úgyhogy a gépházba bement a víz, hogy milyen nagyságú kárt okozott, azt nem tudjuk, vagy én nem tudom. Olyan információnk van, hogy áramszünet is volt a településen, és hogy éppen most állítják helyre. Áramszünet nem volt, egy újonnan lefektetett kábel tartó oszlop dőlt ki, kint voltak már a szakemberek, az oszlopot kitték, mert gyakorlatilag megnyílt így a partoldalba, és majdnem elszakította a vezetéket, de sikerült megelőzni a bajt. Időben kiváltották az oszlopot. Köszönjük szépen az információkat, reméljük rövidesen javul a helyzet önöknél is. Hidegben töltötték az estét a távfűtéses lakásokban élő pécsi családok. A P-táv két napja állította le a fűtést, ezután jött az ítéletidő. A szolgáltató jelenleg várja arról az igényeket, hogy kikéri a pótfűtést. Azért keresném, mert megrendeltük a fűtést, úgyhogy mai nap folyamán úgy néz ki, hogy el is indul. Jó? Sorra érkeznek a telefonok a Jókai Lakás Szövetkezethez. Az elmúlt napok ítélet ideje miatt kihűltek a távfűtéses lakások. Május 15-én ugyanis véget ért a fűtési időszak, dideregnek a lakók. Teljesen hideg, úgyhogy még nem kapcsolták, pedig már intézték reggel. Közel 1000 pécsi távfűtéses lakóépület van. 96%-uk kérte, hogy május 15-éig legyen fűtés.
Két napja, 15-én le is állították a szolgáltatást. Az utóbbi 4-5 évben nem volt ennyire alacsony a hőmérséklet, közölte a Jókai Lakásszövetkezet vezetője. Nagy Emil hozzátette, korábban soha nem kellett május közepén a szolgáltatás újraindítását kérni, de van rá lehetőség. Ha kéri a tömb, lesz távfűtés. Én úgy gondolom, hogy nagy százalékban nem fogják kérni, de egy pár épületnél ez előfordulhat, és ennek nincsen akadálya, hiszen a távfűtővel kapcsolatban állunk. Nagy Emil szerint a gond általában az, hogy a lakóközösségek nem tudnak megegyezni, sokan inkább fáznak, mintsem fizessenek a fűtésért. Eddig a közel 1000 távfűtéses épület tömbből mindössze 12 jelezte, továbbra is kéri a meleget, emelte ki Gasz Zoltán, a PTÁV igazgatója. De ez természetesen nem jelent semmit, hisz ugye most érződik a lakásokban ennek a hirtelen leülésnek a hatása, tehát gondolom, hogy ezek a jelentkezések majd most fognak következni, tehát az a kérésem, hogy minél előbb jelentkezzenek, és akkor mi, ahogy tudjuk, ütemezzük, és a indulásokat megtesszük. Gasz Zoltán hozzátette, várják a jelzéseket, igyekeznek gyorsan reagálni. Tömeges jelentkezés esetén előfordulhatnak csúszások a szolgáltatás visszaállításában. Tocsognak a vízben a pécsi kereskedelmi szakközépiskolában is. A pincében most is a drága könyveket és lexikonokat mentik. Azt egyelőre nem tudni, mekkora a kár. Az iskola igazgatója szerint ezt majd a szakembereknek kell eldönteniük. Egyfelől szerencsénk van, mert a végzős tanulóink már nincsenek itt, és ma csak informatika érettségi volt, ami kisebb teremigénnyel jár, és szakmai vizsga, ami szintén nem igényel nagyon sok termet. Ezért a megrongálódott termekből át tudtuk rakni a tanítási órákat olyan termekbe, amiket az eső nem károsított meg. Hosszú távon azonban ilyen esetekben komoly probléma lenne, hogyha ez a szorgalmi időszaknak egy más időpontjában történt volna. A hajléktalanok is kiveszik részüket a károk elhárításából. A Támasz Alapítvány szervezi a kezdeményezést. Azt kérik, hogy akinek fizikai segítségre van szüksége, hívja a 233-169-es telefonszámot, és a diszpécser küld munkásokat, ha tud. A hajléktalan segítőknek van szerszámjuk, és szállításukat is megoldja a Támasz Alapítvány. Arra gondoltunk, hogy az általunk foglalkoztatásra felkészített hajléktalanokat nagyon szívesen felajánljuk térítésmentesen a lakosságnak, intézményeknek, önkormányzatnak, bárkinek, akinek segítségre van szüksége, hogy helyreállítsa mielőbb azokat a károkat, amik ellehetetlenítik a munkáját, lakhatását, egyebét. Ezzel szeretnénk egyrészt javítani a róluk kialakult társadalomban kialakult képet, növelni az elfogadottságukat, meg számukra is biztosítani azt a tudatot, hogy hasznos tagja ennek a társadalomnak. A diszpécser szolgáltatót lehet hívni a nap 24 órájában, a 72-es körzet 233-169-es telefonszámon. Jelentős késésekkel kell számolni a Pécs-Budapest közötti vasúti közlekedésben. Sázs és Dombóvár között vonatpotló buszok járnak. Az Intercity pót és helyjegyváltás nélkül vehetők igénybe az időjárásra való tekintettel. Az esőzés miatt módosult a 33-as járatvonala. A Vásárcsarnok, Nagy Lajos Király útja, Zsolnai Szobor, Kórháztér, Barbakán, Aradi Vértanúk útja terelő útvonalon közlekedik mindkét irányban. Az özönvíz miatt a 27-es és a 40-es járatok a Zsolnai Vilmos útról a Mohácsi út, Engel János úton, majd eredeti útvonalon közlekednek a Dózsa-György út, illetve Gesztenyés irányába. Kedhajnalig várható még eső, 10-15 mm csapadékra számíthatnak a meteorológusok. Kisebb záporokra azonban még számíthatunk a hét folyamán. Kedden még ugye hajnali órákban várható csapadék, aztán a délelőtti órákban megszűnik, felszakadozik a felhőzet is, aztán szerdán, csütörtökön meg megint megnövekszik időnként a felhőzet. Igazából ilyen kisebb ilyen futózáporokra, kisebb esőre lehet számítani jelentéktelen mennyiségű csapadékkal. Aztán szombatra megint jön valami ilyen felhőzet, ami igazából csak szelet fog hozni, jelentős lehűlést nem, meg némi csapadékot. Majd igazából a jövő hétnek az első felében jön megint egy ilyen hideg front, ami lehűlést is hoz, de végülis ehhez képest, ami most lehullott, nem lesz sok csapadék. Ez volt a Pont ma külön kiadása a Pécs TV-n, Európa kulturális fővárosának hivatalos helyi televízióján. A viharral kapcsolatos friss információkkal egy óra múlva ismét jelentkezünk. Viszontlátásra!